Megjelent az asszály veszélyhelyzeti operatív törzs döntése alapján kidolgozott rendelet, amely a történelmi léptékű asszály miatt ellátási gondokkal küzdő állattartók tömegtakarmány szállítási költségeinek finanszírozásában nyújt segítséget. A támogatás keretösszege 3 milliárd forint, tájékoztatott az Agrárminisztérium televíziónkhoz eljutatott közleményében. Közleményükben azt írták, a támogatást a takarmány szállításához szükséges kilométer alapján számolják el, amelynek igazolására az állattartóknak a június 1 és szeptember 23-a között kiállított fuvar dokumentumokat, vagy ezek másolati példányát kell benyújtaniuk a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara illetékes falugazdászaihoz szeptember 26-áig. Ezt követően a támogatási kérelmeket október 3-a és 9-e között lehet elektronikus úton a Magyar Államkincstárhoz beterjeszteni. A gazdálkodó által az Agrárkamara részére továbbított dokumentumoknak külön-külön vagy akár együttesen tartalmazniuk kell a fuvar dokumentum azonosítószámát, kiállításának dátumát és kiállítójának azonosító adatait, a számlaszámát, ha a fuvar dokumentumot számla alapján állították ki. A szállított tömegtakarmány megnevezését és mennyiségét, a tömegtakarmány szállítási címzetjét, azaz az állattartó nevét és címét, az átvevő aláírását és a szállított tömegtakarmány állattartó részére történő szállításhoz szükséges távolságot kilométerben megadva. A támogatás mértéke 300 forint per kilométer, azzal a feltétellel, hogy egy állattartó legfeljebb 3000 kilométerre nyújthat be támogatási igényt. A támogatási konstrukció kedvezményezettjei az egységes nyilvántartási és azonosítási rendszerbe, azaz az ENAR-ba augusztus 1-ig bejelentett állat egyedekkel kapcsolatban azok a jó és szarvasmarhatartók, akik az idei évben termeléshez kötött támogatás iránti kérelmet nyújtottak be, illetve azon kecsketartók, akik a 2021. évi kecske csekély összegű támogatásban részesültek. Támogatási kérelmet nyújthatnak be azok a lótartók is, akik a vidékfejlesztési programban a védett őshonos és veszélyeztetett mezőgazdasági állatfajták genetikai állományának in situ megőrzés intézkedésre 2022-ben támogatást igényeltek. Az állattartókat segítő intézkedést az Agrárminisztérium az úgynevezett válságtámogatási formában hirdette meg, amely lehetővé teszi, hogy az érintettek az úgynevezett csekély összegű támogatásról 25 ezer euró per három év elkülönülő 62 ezer eurós összeghatárig részesülhessenek a takarmányszállítási támogatásból. A NAK által igazolt takarmányszállítási kilométerek alapján dönt a beérkezett támogatási igényekről, és egyúttal intézkedik a jogos támogatási igények kifizetéséről, olvasható a minisztérium közleményében.